Ősz jó. Jó napot kívánok, én a Hajdúböszörményes környéki térszerükről. Ki vagy? Hajdúböszörményes környéki térszerükkel szeretnék beszélni. Kivel szeretne beszélni még egyszer? Hajdúböszörményes környéki térszerükkel. Mert most van az a problémánk, hogy megelett a Hani nevű tehenünk, és a Bordinak csak 3 lábja van. Hogy ebbe tudnál nekem segíteni. Ha? Mert én a Hajdúböszörményes környéki TSZ-elnök vagyok. Hát duguljon el maga. Mondd arra a TSZ-elnök, hogy dögöljön meg. Hát mit képzel maga? Mi? Maga mocska szemét. Ha? Ez a Mit is? TS? Ja, az a TS. Te honnan beszélsz, basz meg? Ha? Ki vagy te? Én Te egy kis fingurig. Te csak egy kis finguriga vagy. Hm? De én nekem tényleg megelett a tehén. Igen, megellett az agyadba a tehén. Ha? Nem vagy még ideges? Ha? Beszélgessünk, basz meg. Hm? Na, leteszed, vagy még beszélgetünk? Ha? Kis majom. Hogy beszélgessünk. Ha beszélgessünk, te kis hülye. Figyelj, időnk van, ráérünk hónap reggelig. Igen. Nem merül le ez a szar sose. Ez a kis majom nem akarja letenni. Te tudod, már ez valamelyik köcsög osztálytársad. Jó, akkor viszontlátásra. Vannak még?